Na de mielőtt nagyon előre szaladnánk, azért beszéljünk egy pár szót a 2021-es évről, mert az utolsó, a végső számokat még ti sem láttátok. Hát az a helyzet, hogy bizony 2020-hoz képest több mint 15%-ot tudtunk növekedni forgalomban, ami azt jelenti, hogy hát euróban kifejezve a 40 milliót megléptük, ami forintba több mint 15 milliárd forintos Én ezt most árbevételt próbálom jelent. feldolgozni, hogy ez mit is jelent át. Ez azt jelenti, hogy a 2020-as Horváth Rudi eredményt meghaladtuk. Tehát nyilván nem tudjuk, hogy 2021-ben Nekik ők mennyi? mit Aha. tettek le az asztalra, azt majd csak valamikor májusban fogják leadni a cégbíróságon, bár lehet, hogy én Ruditól azért próbálok információt szerezni, de ha nem növekedtek mondjuk, hanem stagnáltak, akkor mi vagyunk a negyedik magyar fuvarozó cég, mert ugye 2020-ban még úgy volt a sorrend, hogy Waberer, Gartner, Düvenbeck, Rudi és mi, mögöttünk jut aztán a Révész, a BHS és a többiek. Viszont így akkor mi felléptünk adott esetben, ha úgy vesszük, akkor megelőzhettük Rudit 2021-ben, és ezáltal akkor mi vagyunk a number one, az egyes számú fuvarozó Magyarországon, leszámítva a három nagyot, akik se nem magyarok, se nem fuvarozók, vagyis hogy mind a három multi, mind a háromban egész más játékszabályok működnek. Rudi azért még részben fuvarozásból kereste a kenyerét. Mind ahogy a Révész is, meg a BHS is, tehát ott azért van egy teljesítmény. A Düvenbeck, meg a Gartner, meg a Waberer esetében nem ez van. Tehát ott az egész más képlet. Egyrészt a Düvenbeck meg a Gartner az egy nyugat-európai multinak a magyar leányvállalata, ahol igazából becsapódik az európai networknak egy tevékenysége, aztán, hogy ők azzal keresnek pénzt, vagy raktározással, vagy egyéb logisztikai szolgáltatásokkal, azt senki nem tudja, mert ott számlázás az ide-oda megy. De azt tudjuk, hogy nem egy helyi entitás, hanem valami egész más. Hát a Waberer meg az egy külön történet, azt most kár is itt elővenni, úgyhogy hát én azt kell, hogy mondjam ezek után, hogy ennél sokkal magasabbra nem fogunk törni. Tehát nem fogjuk se a Düvenbecket, se a Gartnert soha. Nem is célunk, hogy még csak mégis közelítsük, tehát azt tudom mondani, hogy elértük az utazó magasságot. Ha ezt a szintet tudjuk tartani, és minőségben meg tudjuk tartani ezt a nívót, amit tartunk, akkor mi vagyunk a táplálékláncnak a csúcsán. Azért én azt mondom, hogy a Rudit még ne temessük el. Bár én azért azt gondolom, hogy lévén, hogy ők azért nagyrészt autóiparban nyomulnak, azért az automotive business az azért sokkal kevésbé szárnyalt tavaly, mint a légi. Illetve hát nyilván náluk azért a raktározás egy fontos üzletág, ami lehet, hogy amikor utoljára beszéltem Rudival, akkor már úgy éreztette, hogy hát ez az egész fuvarozás, ez neki már púpa hátán, ugye, ahogy Georgi bácsi is úgy a múlt időben szeret beszélni a fuvarozásról, hát mi még a jelen és a jövő időben szeretünk beszélni róla, mert nekünk ez a mániánk. Tehát többször mondtam már, hogy igen, lehetne nálunk is logisztikai üzletág, meg raktározás, meg minden egyéb, mert abban van a nagyobb pénz, de hát mi meg azt szeretjük, amikor gurulnak a kamionok, és mi játszunk a kamionokkal Európa térképén. Nekünk ez a játék ebben az, ami izgalmas és szép. Úgyhogy, ezt a teljesítményt, ezt szeretném nektek megköszönni, meg hát az általatok vezetett operatív csapatnak megköszönni nyilván, külön-külön is mindenkinek, és hát természetesen a gépjárművezető kollégáknak, akik, nem azt mondom, hogy az oroszlán részét tették ide, mindenképpen a fronton ők voltak. Ma kihúzott Bálint egy ilyen szerencses sütiből valami cetlit, hogy borzasztó turbulens lesz az éve 2022-re. Hát nem tudom. Biztos, hogy izgalmas lesz így. Mind ahogy az elején beszéltük, hogy kicsit még tart a tavalyi év, oké, de
úgy gondolom, hogy talán belefoghatunk valami komolyabb építkezés most már végre, hogyha megnyugszik mindenki. A CNBC is között talán egy ilyen cikket, ami most a tetőzést jósolja ennek a túlfeszített helyzetnek, ami a mostani ellátási láncokat sújtja, vagy nehezíti a működésüket. Úgyhogy én azt várom hosszú távon, hogy ez most már lecseng, talán ez a Covid által presszionált, meg a munkaerőpiac által, stb. Úgyhogy én azt várom, hogy hosszú távon ez visszaáll normálisba szép lassan, és tényleg arra helyezheti a fókuszt mindenki, ami a szakterület, és megszűnik az a fajta túlfűtöttség és leterheltség, ami tavaly előtti évet jellemezte, szerintem, de... Ez az év az önmagunk fejlesztésének az éve lesz. Az összes olyan hiányosságot, amit megtapasztaltunk az év második felében, úgy a fuvarszervezők, mind a szélszesek, mind a diszpécserek, mind a gépjárművezető kollégák szintjén megpróbáljuk pótolni, szakmai információkkal, a szervezetnek a jobb, olajozottabb működésével, önmagunk képességeinek a fejlesztésével, és ezen túlmenően elindítunk egy olyan programot, hogy próbáljunk egy életpálya modellt kínálni kollégáknak. Ne az legyen, hogy elindítunk egy folyamatot, és akkor abba szépen belesavanyodunk, beleununk, belefásulunk, kiégünk, hanem fokozatosan képezzük magunkat, és képessé tegyük magunkat arra, hogy tovább lépjünk. Akár ki is a cégből, hogyha úgy adódik, valami izgalmasabb, valami más pályára, de ne az legyen, hogy elkezdjük a pályánkat, mint kamionsofőr, és 10 év múlva vagy 20 év múlva szembesüljünk azzal, hogy másra már nem is igazán vagyunk alkalmasak. És ugyanez fuvarszervező, vagy diszpécser, vagy akármilyen más szinten. És én ebben szeretném, hogyha mindenki jönne a megfelelő elképzelésekkel, ötletekkel, tippekkel, hogy önmagát mivel szeretné továbbfejleszteni, mit szeretne megtanulni, és ebben mi meg is adnánk a megfelelő segítséget. Tudjuk azt, hogy ma már az online képzés, akár a fülkében, vezetés közben is, akár pihenőidők alatt, akár otthon, bármit megtudunk. Hál' Istennek erre kinyitotta a szemünket a Covid, hogy létezik világ a éteren keresztül, és meg tudjuk oldani. Andi, te például hogy tudod? El tudnád képzelni azt, hogy Robival elmenjél egy körre is? Úgy kóstoljál bele a igen, most zavarba hozza ez a kérdés, de igen, ez, hogy elmenjek vele, ugye ahhoz nem kell képzés nekem, vagy maga de úgy, jogosítva. hogy te magad tekerd. Úgy nem, egyelőre nem, de azt, hogy egyáltalán csak beleszagoljak 1-2 hét erejéig, azt mindenképp szeretném. Aztán majd ki tudja, lehet, hogy ez lesz az új terv a jövőre való tekintettel, de egyelőre ami nekem így, most nem is csak most, de már régóta egy ilyen dédelgetett álom, hogy valaha majd légirányító leszek, és azt nagyon szívesen csinálnám, de ugye ehhez egy elég komoly képzés kell, hogyha már képzés, hát azért a légirányításnak a fortéjait át tudjuk mi vinni a közutakra is, és abszolút, és biztos, hogy tudnánk tanulni is belőle, pontosságot, precizitást, meg minden egyebet. Igen, az egy csúcsa ennek a fajta szervezésnek, igen, amit egyébként egész jól csinálunk most már mi is ezen a mi kis szintünkön. Jelentsük ki, hogy a 2022-es év az önmagunk fejlesztésének az éve lesz, abba fetszoljuk a pénzt, ami nyereséget 2021 hozott nekünk, azt ugye nyilván azon túl, amit még így az úttárs program keretén belül elhatároltunk, azt fordítsuk arra, hogy értéket adjunk önmagunkhoz, hozzáadjunk még újabb tudást, készséget, képességet, és ezáltal váljunk jobbá. Nyilván az első kérdés, ami így a Columbia hírnevéből adódóan adódik, az az, hogy mennyire éreztétek magatokat biztonságban? Hát ezen a téren teljesen pozitívak voltak a tapasztalataink, sokkal biztonságosabbnak találtuk, mint amit így a hírekből vagy a filmekből leszűr az ember. Minket semmilyen negatív tapasztalat vagy semmilyen atrocitás hál' Istennek nem ért. Hát egyedül Bogotából láttunk nagyon sok rendőrt, meg felfegyverkezett katonákat, de az is a parlamentnél volt, mert valami választás volt, és akkor ott őriztek nagyon mindent. Úgyhogy ott tényleg a mesterlövészektől minden volt, ugye?
Igen. Távcsővel nézték az embereket, úgyhogy szerintem ott nagyon kemény alatták. Hát azért politikusnak lenni ott azért nem biztos, Igen. hogy életbiztosítás. Igen. Hát bejártunk 3 nagyvárost, ugye a fővárost Bogotát, aztán Medellyint és Cartagenát, ez a 3 olyan legismertebb nagyváros, aztán még ilyen 4-5 kisvárost, meg a körülöttük levő ilyen természeti látnivalókat, természeti környezetben túráztunk, sivatagban, hegyekben, úgyhogy nagyon-nagyon változatos ország, tényleg a síkvidéki sivatagtól elkezdve a szavannákon át, a mocsarakon át, a karib-tengeri pálmafás strandokig, az Amazonas menti esőerdőkig, minden megtalálható Kolumbiában. És volt egy jól megírt forgatókönyv, elő volt készítve, Bédekerből már a megfelelő útszakaszokhoz, a megfelelő információk betárazva, így minden fel volt fűzve? Igen, volt egy kész úti tervünk, és azt hál' Istennek így tényleg sikerült is maximálisan teljesíteni, nem jött közbe semmi olyan váratlan probléma, 1-2 kisebb döccenő volt benne, vagy valami, ami nem pontosan úgy alakult, ahogy elképzeltük, de végül is az úti tervet azt hál' Istennek teljes mértékben sikerült betartani, úgyhogy így végigcsináltuk. Hát igen, annyi a úti tervből, hogy egy 3000 kilométert mentünk személyautóval. 3000 kilométert. Hát olyan bloggert, vagy olyan utazási csoportot még nem találtunk, aki így bejárta volna személyautóval. Mindenki röpülővel megy egyik nagyvárosból a másikra, ott bérel autót, és akkor bejárja. Azt gondolná, hogy ti végre, amikor nem kell tekerni a kamionnak a perecét, akkor... Igen. De még azt is überelitek. Hát megmondom őszintén, most jön helyre a kezem, mert tiszta sebes volt. A 3000 kilométer az olyan nehéz volt, hogy most azt mondanád, nincs semmi. Vagy centi, mi? A 3000 méteres hegyekben valami terepjárót láttam, hogy béreltetek, nem? Nem valami 4 kerekes autó volt? Egy ilyen kis Gól, úgy nevezik a Volkswagen Gól. Gól? Igen, még a Golfnál gyengébb, úgyhogy szegény megszenvedett ott a hegyekben. Igen, tehát ott ugye nincsenek autópályák, nincsenek átfúrva a hegyek, hogy alagutak, viaduktok, és akkor nyílegyenes autópálya, hanem ott föl kell csavarodni a hegyekbe, ilyen szerpentines hajtőkanyarokkal, tűzdelt utakon, kamionokat előzgetni, beláthatatlan kanyarokba, dupla záróvonalon, rengeteg szabálytalanságot elkövettünk, mert egyszerűen muszáj volt, hogy némiképp tudjunk haladni. Muszáj volt, hát nem győztük idegileg, hogy 10-20-szal kaptatunk föl a hegyekbe a kamionok után. Fölöltöztettünk egy hajléktalant. Szegény, éppen reggeliztünk, és akkor láttam, hogy vakarózott, nem tudott kérni kaját magának, nem volt pénze, mezitláb volt szegény, és azzal jól lakott már, hogy ott volt a ilyen büfénél. De láttam, hogy annyira kért, mondtam a Rebinek, oda megyek, veszek neki ennivalót, és oda mentem, vettem neki egy ilyen, mi volt annak a neve? Buñuelos. Ilyen kis golyók, ilyen tészta golyók, nagyon finom volt. Ezt vettem neki egy jó pár darabba, odaadtam neki, és akkor megörült neki, el is ment vele minden. Azt mondom a Rebinek, hogy szakadt a pólója, mondom, menjünk el a hotelba. És akkor kivettem egy pólót, mondom, menjünk ki csavarogni megint a városba, elkezdő a hajléktalant keresed, mi? Mondom, igen. És akkor kivittem neki a pólót, mondom, hogy megtaláltátok? Azt meg, igen. De másrészt meg így lelkileg, meg érzelmileg nehéz is, mert tényleg annyi csodás élményünk volt, hogy nagyon nehéz, hogy szívesen maradtunk volna, még szívesen folytattuk volna még tovább, vagy maradtunk volna. Főleg az Amazonas mentén, ott ugye voltunk egy ilyen 3 napos dzsungeltúrán, egy ilyen kis pici faluba, ahova nem is vezetnek aszfaltos utak, csak hajóval az Amazonason keresztül lehet megközelíteni. És oda elmentünk, így néhány napot ott töltöttünk, és hát az valami olyan fantasztikus volt, hogy onnan mikor eljöttünk, és szálltunk be a hajóra, hát én majdnem könnyekkel küszködve köszöntem el ott a helyi túravezetőinktől, mert az annyira rabul ejtett minket ez a hely, annyira csodálatos volt, meg annyira jól éreztük ott magunkat, hogy ilyet még én konkrétan nem éreztem úgy egy helyszín iránt sem. Na de el tudnád képzelni, hogy egy ilyen környezetben él huzamosabban? Az előbb azt kezdtem mesélni, vagy arról beszéltünk, hogy átutaztatok a világ túlsó felére, hogy az ősi, még a civilizáció előtti állapotot megtapasztaljátok, de a mai fejeddel, a mai igényrendszereddel ugye el tudod képzelni, hogy huzamosabban ott éljél?
Hát ugye nagyon sokat beszélgettünk erről, mert tényleg így komolyan eljátszottunk a gondolattal, hogy milyen lenne tényleg feladni az itteni életünket és oda költözni, de végül is arra jutottunk, hogy igen, már amit kialakult az itteni életünk, meg az igényeink, meg amit úgy már itthon így felépítettünk magunknak, meg sikerült így elérnünk, hogy azt nem tudnánk így hátrahagyni. Milyennek érzed a sofőr kollégáknak a hangulatát? Te olyan nagyon nem vagy velük direkt kapcsolatban, ugye? Munkát kiadod, de nálad azért azok négykezesek dolgoznak neked leginkább, ugye ott azért az kicsivel több biztonság van benne, úgy igen. A tekintetben, hogy azért mégiscsak kevésbé szűk a keresztmetszet. Igen, abszolút. Hát most már nincs olyan nagyon direkt kapcsolatom a sofőrökkel, persze bármikor valami kérdés van, vagy az útvonalat például most meg akartuk beszélni ugye az olasz kocsikkal kapcsolatosan, akkor állok rendelkezésére mindenkinek, de én külön úgy nagyon nem vagyok benne az ilyen mindennapi folyamatos tervezésekben, meg a stb. Mert ugye én igazából csak a ügyfelekkel beszélek inkább többet, és ezáltal nagyon sok visszajelzést, visszacsatolást nem kapok a sofőröktől, de végül viszont akikkel beszélek, mert van, akivel napi szinten beszélek, ugye, mert előrakások vannak Frankfurtból nekem, meg stb. Tőlük azt a visszajelzést kapom, hogy most ez egész jól működik, nagyjából minden. Az irodai munkavégzésünkre szerintem annyira nagyon nincsen panasz. Szerintem megpróbálunk mindenkinek a lehető legjobbat nyújtani, mármint hogy időben informáljuk őket, meg hogy nagyjából olyan munkákat összerakni, szerintem a modulos rendszer is most egész jól működik. És megpróbáljuk elkerülni az ilyen rizikósabb munkákat is, szóval amit mi tudunk fuvarszervezők, azt szerintem mi megtesszük. Persze próbáljuk azt csinálni, tehát hogyha válogathatunk, nekem is most például voltak Párizsból kiadva kocsik, és próbálom olyan helyre küldeni őket, hogy utána ne legyen szopás visszajönni, meg ne az legyen, hogy állunk nagyon sokat, mert tudom, hogy ez is probléma azért. Nyilván én sem vagyok saját magam ellensége, hogy aztán meg én hallgassam, hogy aztán miért kellett oda küldeni, meg kivállalta le ezt a munkát. De hát próbálom én is a legjobbat kihozni a lehetőségekből, amik most vannak, csak hát ez nem egyszerű mostanában. De én úgy gondolom, hogy a sofőr hangulat most teljesen jól működik. Persze vannak, most azért én is olvasom a Prévo párbeszédet, meg a Help Centert is, ott is benne vagyok. Direkt nem reagálok én semmire, mert én nem akarom így nagyon fókuszba kerülni, de persze, hogyha valami olyan véleményem van, akkor azt így egyesével megbeszélném így a sofőrökkel. De én úgy gondolom, hogy nagyon nem ég a ház, tehát szerintem jól működik most így nagyjából minden. Az operációs fronton szerintem abszolút. Szóval ezek a tervek most építkezés, gyermekek nemzése és nevelése, igen, az nagyon fontos lesz. Hát, bár már most az ember belegondol, hogy milyen jövő várja azokat, akik ma születnek, és azért egy csomó minden szétesőben van, rendszerek dőlnek meg, az egész járványhisztéria, nem igen, tudom. És azért ez megnyugtató, hogy mindezek dacára mégis az emberekben ott van a vágy és az ösztön, hogy gyerekeket nemzenek és felneveljenek. Hát igen. Biztos, hogy sose volt könnyű, de azért most nagyon konfúzak a dolgok. Tehát itt aki világosan látja, hogy mi lesz, hogy lesz, mivé leszünk, durva. Az biztos. És fel van edve a lecke, mert ugye most már teljesen más problémákkal kell szembesülni. És nem látjuk át, és a mi tudásunk, tehát nyilván te tudásod az közelebb van a mai valósághoz, de én már a gyerekeimnek nem nagyon tudok mit mondani. Az én élettapasztalatom abszolút nem érvényes már. Azok az értékek, amiket én vallottam és vallok mai napig is, azok hátrány lesz számukra, hogyha azokat magukévá teszik. De ugyanakkor meg én nem mondhatom azt, hogy ne légy becsületes, meg ne légy korrekt, meg ne légy nagyvonalú, meg őszinte, meg egy csomó olyan dolog, ami nekünk megkerülhetetlen, sőt, büszkék voltunk világéletünk, hogy ilyenek vagyunk. És aki nem ezt vallja, az meg jobban érvényesül. Így van. Ugyanezt tapasztalom én is egyébként most így közel 30 évesen. Hát nem egyszerű, teljesen új kihívások elé állított minket ez a mostani világ, és már én is kezdem felfogni azt, hogy most már nem tudom. Tehát én hiába próbálok ragaszkodni a régi iskolához, mert én mindenképpen annak vagyok a híve. Én ilyen gyereknek tartom magam egyébként.
de azért ezek az újítások, meg ezek a mostani trendek, amik most itt hódítják a világot, hát én nem szerettem volna ebbe az irányba elmenni, de hát ugye ezt nem én diktálom, alkalmazkodnunk muszáj, meg kell is, de igen, én azért a régi hagyományos értékeket azért szeretném megtartani majd. Hát én azért azt gondolom, hogy a család, a személyes identitásod, hogy most akkor te férfi vagy nő vagy, ezeket még nem tudjuk elengedni. Igen. Sőt, szerintem mi még a nemzetnek a kategóriáját sem nagyon szeretnénk elengedni olyan hirtelen. Így igaz. De hát mindenki ahogy jónak érzi. Hát, Robi, nem fogom tovább rabolni az idődet, mert dologidő van, és hát igazából az volt a lényeg, hogy arcot tudjon neked adni az a kollega, vagy azok a kollégák, akiknek nem volt alkalma még személyesen találkozni veled. Én örvendek, hogy egy csapatban játszunk, és remélem, hogy jókat fogunk tekerni az idén, és lesznek még versenyek, amikben úgy megszorongatjuk egymást itt-ott. Igen, én is remélem, és köszönöm szépen a lehetőséget. Számomra az, amit ti csináltok, meg amit az Ilekék, meg a Karacsocikáik, az sokkal emberibb. Tehát igen. Hát közösebb a cél talán mindkét. Mégiscsak egy pár, sokkal jobb így nektek, gondolom, ketten együtt abban a fülkében, mint hogyha külön volnátok. Egyikötök otthon, a másik az úton. Igen, viszont ugye ennek is van hátulütője. Mert biztos, hogy nagy próbatétel. Tehát, hogyha ezt kibírja a kapcsolatotok, akkor az hosszantartó lehet. Igen. Nem mindenkinek bírná ki, az biztos. Én azt vettem észre egyébként így ha már így belemegyünk ebbe, a kapcsolatunk része, tehát a kapcsolatunk azon része, ami a privát része, ami nem a munkából kifolyul a kapcsolat, az talán kicsit így eltávolodott. Tehát egymás mellett vagyunk gyakorlatilag otthon is, mert ugye közös házban élünk, tehát vettünk házat, stb. Együtt élünk otthon is. De én azt hittem, hogy ez úgy fog működni, mivel előtte mindig külön voltunk, és most majd mindig együtt leszünk, hogy ez majd mennyire megerősíti a kapcsolatot, viszont el is távolítja. Tehát ugye mit hozott a mai világ, ez a digitális világ, az ember nyomkodja a telefonját. Na most, miután együtt dolgozunk, és főleg az utolsó 1-2 évben, azt vettem észre, hogy többet nyomkodjuk egymás mellett a telefont, mint ahogy beszélgetnénk. Tehát... Én ezt nem gondolnám annyira negatívnak, amikor tényleg fizikai test közelségbe vagy a másikkal. Ott azért átmegy egy csomó minden. Érzékeled a jelenlétét. Azért tényleg, ahogy mondjátok, ugyanaz a dolog történik. Nem tehát megvan az a kapcsolat. A testközelség az sok esetben több, mint az, hogy most akkor semmit mondó témáról, semmit mondod a másiknak. Igen, sajnos abban a világban élünk, ahol folyamatosan információra van szükségünk, ez itt kialakult bennünk, kialakította bennünk, hogy mind az éhség, hogyha nem kapod meg a percenként x byte vagy gigabyte információdat, akkor már valahogy a kézbe kell vegyed, és megnézed, hogy van-e valami. Mióta vagytok együtt, ha nem indiszkrét? Mármint a munkában, vagy kapcsolatban? Kapcsolatban. 6. éve. 6. éve. Nyáron volt 6. éve, munkában pedig már az a 3. Aha. Több, mint a 3. 18. És ugye alapvetően azért csináltam a jogosítványt, hogy most ez hülyén fog hangzani, de hogy a pénzt keressünk. Tehát így haladunk az életben, voltak közös célok, és ezeket a célokat már az elején lefektettük, és akkor volt több és opció. van egy szint, amit el akartok érni, és hogyha az megvan, akkor tovább léptek? Igen. Hát a tovább lépés az abból áll szerintem részünkről, hogy mi ezt a négykezezést így nem szeretnénk sokáig. Tehát, szeretnénk családot alapítani nyilván. Na most az a része már megvan, hogy a házunk megvan, tehermentes, igazából teljesen a felújítás része fog következni. Viszont benne vagyunk abban a korban, most így azért 30 évesen, hogy szerintem mi legalábbis így tervezzük, hogy most lassan ideje ezt a családalapítást elkezdeni, és ezen vagyunk. És te folytatnád még tovább? Nem tudom, én megpróbálnám, hogyha oda összejön az, hogy családalapítás és tényleg össze is jött minden, akkor én kipróbálnám azt, lehet, hogy egy hónapig csinálom, mert egy hétig, lehet, hogy megtetszene, hogy milyen az, amikor a hétköznapi ember reggel elmegy munkába, és akkor délután végez, és akkor otthon csinálja a dolgát. Tehát, nem mondanám, hogy nem kamionoznék tovább, de lehet, hogy a nemzetközit azt így ebben a formában nem. Tehát meg egyrészt nem is bírnám egyedül, tehát hülyén hangzik, de ugye
sokszor egymás agyára megyünk, meg vannak vitáink, abból kifolyólag össze vagyunk zárva, de hogy egymagam én elmenjek és 2 héten keresztül kóricálják az Európai Unióba, ez szerintem, én ezt már nem bírnám, unatkoznék vagy. És nagyon sokszor van olyan például, hogy a diszpécser nem tud mit kezdeni, hát ír egy e-mailt, mert annyi dolga van. És akkor eltelik 1 óra hossza, 2 óra hossza, és még mindig nem jön válasz. Most ő nem teheti meg, nyilván az éjszaka közepén felhívja azt a kontaktot, hogy megoldás legyen, de ez is egy olyan romboló hatás ennek a mai világnak, ez az e-mailezés, hogy ezt sofőr szemmel ott, mikor ott állok az irodában, és már ott állok 1 óra hosszá, és már a 15. büdös megy el előttem, meg retkes sofőr, és akkor ott vége, és akkor velem kiabál az irodista, nincs referenciaszám, és megy az e-mailezés, holott nem megy, mert nem válaszol a megbízó. Egy telefonhívással meg azonnal le lehet így van, igen. Csak hát ugye nyilván vannak, gondolom én, vannak olyan megbízók, olyan partnerek, akiket nem lehet csak úgy felhívni, mert vagy nem elérhető, vagy egyszerűen így van kötve a szerződés, hogy ők mindent írás alapján képesek kommunikálni. Igen, hogy legyen nyoma, hogy ki felelős, ki miért felelős, igen. Sajnos ez ebbe az irányba megy el. Személytelenné váljon a dolog, ne legyen meg az emberi kapcsolat. Pont ezért van az, hogy manapság már nem olyan vonzó ez a kamionozás. Tehát, és képzeld el, milyen lesz az, amikor mész el egy szerelvény mellett, és nézed, hogy ebben ember van, vagy robot. Igen. Hát igen, egyébként vannak erre tesztek, vagy vannak ilyen tesztek mostanában, olvasgatom. Mikor látod, hogy túl könnyen rááll a rámpára, akkor azt mondod, hogy na, akkor ezzel nem fog beszélgetni, mert... De nem gondolom, hogy olyan életszerű lenne az. Tehát... Tudod, mennyi mindent megértünk már, amire pár évvel azelőtt azt mondtuk volna, hogy Hát ez a járvány is ezt tanúsítja, tehát... Ne vegyél mérget rá. Ugye mindenki azt gondolta, vagy hát legalábbis szerintem sokkal inkább tartottak attól, hogy egyszer valamikor majd lesz egy 3. világháború. Nem tudom, mindenki kakaskodik. Tehát minden ország fitoktatja az erejét, nagyhatalma, stb. Mindenki küzd a saját igazáért, a gazdaságért, a pénzért, mert ugye itt a pénz motivál minden szinte. Aztán erre fegyver dőrenés nélkül, puska dőrenés nélkül itt van ez a járvány. Ami gyakorlatilag egy világháborús helyzet. Vannak olyan elméletek, hogy ugye háborúk mindig is voltak, tehát a világháború óta nem telt el egy olyan nap, hogy ne lett volna valahol háború, ahol ne lettek volna áldozatok, és ahol ne lehetett volna fegyvereket használni. Tehát a fegyverkereskedelem azért azóta is virágzott és virágzik. Viszont bekövetkezett az az állapot, hogy a nagyhatalmak között nem jöhetett létre fegyveres konfliktus anélkül, hogy ne lett volna kétséges a nukleáris fegyvereknek a bevetése, ami viszont véget vethetett volna az egész mulatságnak. Hát igen, gyakorlatilag. És ezért elképzelhető, hogy kitalálták ezt a módszert, ami ugyanúgy el tudja érni ugyanazt az eredményt középtávon, hát sikeres de nem kell bevetni a nukleáris fegyvereket. Igen. Én ennek tulajdonítom. Tehát az, hogy jelenleg, ami van a világon, ez a járvány, ez gyakorlatilag egy világháborús helyzet. Ugye felosztják újra a piacokat a résztvevők gyakorlatilag. Aki gyenge, az eltávozik élősorából, tehát megy egyfajta ilyen szelekció a nem népírtás, mert ezt én nem mondanám ki, de... Népmenedzsment. Tehát ez zajlik, én azt veszem észre. Az ember meg van félemlítve, ez az oltás téma is ilyen. Hogy álltok az oltással? Nem vettük még föl, és hát Reni nem is tervezi. Én nagyon nem szeretném. Családalapítás miatt. És akkor beszéltük azt, hogy én felveszem, ez a kisebbik rossz, mert ugye egy gyermeket nem nekem kell kihordani, nem nekem kell megszülni. Még azért. Még bármi lehet. De láttunk már karonvarjút. Igen, hát ez egy nagyon alapszabálya a vállalkozás vezetésnek, hogy a motivált embert, a lelkes embert semmi nem demotivál, vagy keserít el jobban, mint az, amikor azt látja, hogy az, aki motiválatlan, és az, aki nem lelkes, az, aki nem tesz hozzá eleget, az ugyanúgy ott van, és ugyanúgy megkapja a fizetését, és nem történik semmi. Tehát ez egy nehéz, de kötelező feladata minden vezetőnek, hogy amikor azt látja, hogy van egy, most nevezzük rothadt almának, de ha van egy olyan elem a kosárban, akinek nincs ott a helye, akkor azt onnan el kell távolítani, mert ha nem, akkor előbb-utóbb mindenki olyan lesz. És sajnos itt belefutottunk ebbe. Azzal együtt, hogy tényleg majdnem azt mondanám, hogy mindkét embert érdemei elismerése mellett engedtünk el,
De egyszerűen ebben a helyzetben kialakult egy olyan összefüggésrendszer, ahol egyszerűen nem engedhettük meg magunknak azt, hogy ezt tovább vigyük. Mert egyfelől, és akkor tényleg belemeltünk a részletekbe, az egyik kollégánál az volt, hogy profi, tényleg Kenny vágja a szakmát, de úgy érezte, hogy most akkor miért fárassza magát, hogyha nem éri meg, mert túl sok a kudarc, túl sok a úgyis beszámíthatatlan, úgysem működik jellegű elem, és neki meg akkor meg az már nem volt buli, hogy annyit toljon bele, hát akkor pont leszarom. És akkor ez a hangulat, ez kurvára fertőző. Tehát ez mindenkit meg tud fertőzni, tehát nem megengedhető. Érdekes módon a másik kollégánál ott ellenkezőleg megvolt a jó szándék, megvolt a tenni akarás, csak nem volt sikeres, nem tudta elérni még a minimumot sem abban, amit elvárnánk abba, hogy a munkáját úgy végezze, ahogy az kifizetődő, meg ahogy megéri. És itt is egy rossz példa generálódik, mert akkor azt látják a többiek is, hogy hát foglalkozunk vele, csináljuk, és nem baj, hogyha nincs eredménye, hát a csinálás egymaga az már fizetést ér, úgymond. De nem, tehát itt el kell érni az eredményt. Kollégáknak munkát kell biztosítani, nem tehetjük meg, hogy áldogáljanak, nem tehetjük meg azt, hogy alacsony legyen a futás teljesítményük, tehát ezt el kell érni, és hogyha nem megy könnyen, akkor nehezen kell elérni, de el kell érni a célt. Tegnap leültünk a kollégákkal, kicsit beszéljük át, ők hogy élték meg ezt a dolgot. Ma azért nekik is olyan, hogy rendben, de közvetlen közelükből ugye 2 ember azért csak kiesik. Úgyhogy nyilván felmerültek kérdések, akkor mindenki saját magára nézve is úgy próbált belemenni, belekérdezni, akár konkrétan is, hogy jó, és akkor holnap velem mi lesz. Szóval igen, bele kellett menni akár egyes emberek értékelésébe is, hogy megértsék ezt a helyzetet, hogy ez most nem azért van, hogy ezt ők egyfajta plusz pressziónak éljék meg, hanem az, hogy értsék meg, hogy a normális, eredményes működéshez muszáj csak olyan embereket bent tartani, akik ezt, ahogy az egyik podcastban fogalmazta is, hogy ezt a szekeret tolják, de aki nem tolja a szekeret, csak sétál mellette, azzal mit kezdjünk? Igen, tehát ennek semmi értelme nincs. Hiteltelenné válunk egy idő után, hogyha szajkózunk valamit, hirdettünk valamit, majd a tettek szintjén nem történik semmi. És milyen volt akkor? Ez volt az első kanyarod? Ez volt az első 2 hetem, ami kicsit kitoló, kicsit hosszabb lett. Ez a kitűnő kérdés, hogy és akkor milyenek az első napok az óvodában, vagy milyenek az első lépések nálunk? Igen, vannak tapasztalatok, teljesen eltér egy sima a nemzetközi fuvarozástól, amit ti csináltok igazából, vagy a Prévo csinál. Nekem ez szimpatikus volt régen is, ez a repteres dolog, úgyhogy én azért is vágtam bele, hogy jelentkezek hozzátok. Próbálkoztam először nálatok, akkor még a rostán nem mentem át, egy éve, vagy már igen, egy éve, igen. Akkor még nem mentem át a rostátokon, most sikerült elsőre szinte 100%-osan teljesítenem. És akkor közbetapasztalatot szereztél máshol? Igen, úgy is beszéltük meg még a Kornél előtt a Szabolccsal. Szabolccsal abban maradtunk, hogy egy tapasztalatszerzésre elmegyek más céghez dolgozni. Milyen volt a beosztás? Mennyire voltak húzósak a fuvarok? Mennyire volt szerinted jól kihasználva? Szerintem még kíméletesek voltak velem a fuvar szempontjából. Jó volt egy amint túlcsúsztunk, úgyhogy azt mondtam is a srácoknak, hogy azon már nem tudok tovább csiszolni, de általában minden belefért. Az idők belefértek, amik benne voltak mondjuk a T-Drive-ba, azokba bele tudtam férni. Úgyhogy szerintem azért mondom, hogy úgy érzem, hogy teljesíthető volt, amit eddig kellett csinálni. Mi volt az érdekesebb fuvar, hogy mi az, ami megmaradt? Hát lementem, Nantból indultam, följöttem Párizsba még megrakottam, és fölmentem még Brüsszelbe.
És hát a lerakódás az megcsúszott, az már megcsúszott, így van. Igen. Hogy fáj a szívemnek, amikor ilyeneket hallok, hogy Nantes-Párizs üresen. Hát igen, én visszakérdeztem telefonon, mert ilyen átállót még nem hallottam, úgyhogy... Még akkor mindig az jut eszembe, hogy biztos van olyan fuvarszervező, akinek meg hull ki a haja, mert hogy ott van az áruja Nantba, és nem tud, Istennek nem talál rá semmit. Rohadt fuvarost, aki elvinni az áruját, ő meg bődületes kötbért fog fizetni érte. De hát ez már csak egy ilyen. És milyen volt a kapcsolatfelvétel a kollégákkal? Szerencsére azt tudom mondani, hogy nagyon segítőkészek a kollégák, és nagyon közvetlenek. Nagyon közvetlenek, úgyhogy ez nem ilyen szempontban... félrekaptak volna, hogy figyelj, akkor vele ne beszélj, meg neki nem, abszolút nem. Meg ilyen a fogyasztása, ez ennyi, ez így ott... Nem is tudom, ezt a fogyasztás témát még nem, odáig még nem jutottam el, jó, hát ezt még néztem, hogy mi alapján számolódik, majd meglátom, egyelőre tapasztalnom kell ezt is, úgyhogy mondom, így nem, de teljesen bármilyen kérdésem volt korrekten, segítőkészen, sőt pluszban is segítettek a kollégák. Úgyhogy egy nagyon, úgy veszem észre, hogy nagyon egy intelligens csapat van itt. Tényleg? Igen. Hát nem a mackós. 2022-es év az a kezdete, ki ne legyen annak, hogy elkezdjük képezni, fejleszteni magunkat, és bevisszük a munkavégzésbe, úgy, ahogy pár évvel ezelőtt sikerült bevinni a testmozgást, megpróbáljuk az önképzést becsempészni. Gondolok itt arra, hogy egy csomó idő van azért a fülkében. Én olyan emberként tudom ezt állítani, aki ezt megélte. Nekem könyvtáram volt fenn, az R310-es Renault volt annak idején, és felül pont befértek a könyvek felül, és akkor még várakoztam lerakásra vagy felrakásra, akkor hát ma már ott van, adja magát a telefon, úgyhogy ez sajnos már nem az a világ. Látok még kollégákat olvasni. De hát bizony ezt nagyon jó ki lehetne használni ezt az időt arra, hogy nyelveket megtanuljunk, egy szakmát megtanuljunk, bármiben képezzük a magunkat, és ezáltal megteremtsük annak a lehetőségét, hogy ez ne csak egy olyan szakma legyen, amit elkezdünk valamikor, és akkor előbb-utóbb agyilag annyira rottyra megyünk, hogy már más nem is tudunk csinálni, és akkor előbb-utóbb nyugdíj, és akkor feltesszük a kérdést, hogy még nyugdíjban is dolgozhatunk egy kicsit. Igen. De akkor meg minek csináltuk ezt az egészet? Igen, hosszú távon. Tehát én ebben kíváncsi volnék a véleményedre, hogy szerinted ezt keresztül tudjuk venni, ebben érdemes fetszolni energiát, hogy megpróbáljuk rávenni a kollégákat, hogy ebbe partnerek legyenek, és igyekezzenek magukat mi segítségünkkel felfele húzni? Hát megmondom neked őszintén, a nyelv az biztos, hogy egy fontos tényező lenne, mert azért külföldön dolgozunk, akárhogy is nézzük, külföldön dolgozunk. Mindenképpen az angol az biztos. Én sajnos későn kezdtem el angol tanulni, én már én is a munkahelyemen tanultam az angolt, ott jártam angolra. Tehát nyelvoktatásban abszolút minden további nélkül tudunk segítséget adni, megvannak az összeköttetéseink, tehát Skype-on, Teams-en, akármilyen formában, heti 2-3 alkalommal a tanárnak a fizikai, tehát nyilván online jelenlétével, de ott akkor feladja a feladatokat, akkor megvannak az online felületek, ahol tanulni lehet, ahol ki lehet tölteni teszteket, tehát meg lehet szerezni azt a tudást. Persze. És szinte minden szakmához hozzá lehet férni, és meg lehet szerezni azt a tudást, ami lehetővé teszi az ember számára azt, hogy egyrészt hasznosan töltse az idejét, másrészt meg valóban jusson 1-ről 2-re. Mert én tényleg azt látom, hogy a pénzt meg lehet keresni, el is lehet pocsékolni, iszonyatosan könnyű, csak utána még mindig nincs az érzésünk, hogy volt valami értelme. Igen. És az egyetlen dolog, amire én az életben tényleg meggyőződéssel tudom állítani, hogy van értelme, az tudást szerezni. Tudást szerezni, így van. Mert azt nem kell tárolni sehol, nem kell rá adót fizetni. Beég az EPROM-ba. És ott van nálad, ellopni se tudja senki. Így van.
elektrosok terápiával mondjuk meg tudnak szabadítani tőle, de egyébként meg a legjobb befektetés, ami létezik. Ugye jelen pillanatban a carsharing rendszer az csak itt vecsésen érhető el, de igen, távlatilag ezt jól lenne kiterjeszteni a telephelyekre is, hogy ott is legyenek eszközök, amit adott esetben igénybe tudnak venni a kollégák, és hát akkor annak az átadás átvételéhez azért mindenképpen kellene kollega. És a nagy újdonság, ez az évnek a nagy újdonsága, hogy az egykori jobb időket megélt úttárs programot úgy szeretném újraéleszteni, újra felfuttatni, hogy ezekre a telephelyekre telepítenénk villanyos bringákat. Ugyanígy befoglalva, amikor valaki tudja, hogy akkor holnap után valamikor Weilbachba lesz, vagy Párizsba lesz, vagy Bécsbe lesz, vagy Amsterdam, Milánó, ezeken a helyeken, akkor be tudjon foglalni magának egy oda telepített eszközt, és akkor az olyan állapotba várja, amilyen kell, ne azzal kelljen foglalkozzon, hogy akkor most gumit pumpálok, vagy cserélek, vagy karbantartok, hanem akkor felpattan rá, fel van töltve az aksia, elmegy, teker egyet vele, visszamegy, leadja, és akkor a garázsmesternek egyik feladata az lesz, hogy ezeknek az állapotát megóvja, feltöltse, stb. Egyébként, hogy látod, ez a carsharing dolog, ez mennyire vált be? Jelen pillanatban a carsharing igazából november közepén indult el, úgy igazából, 13 autóval jelenleg a programban, és én úgy látom, hogy elég aktívak a kollégák ez ügyben. Jelenleg nagyjából olyan 75%-os kihasználtsággal futnak az autók. Mi folyamatosan vezetjük ennek az összes adminisztratív részét, úgyhogy látunk némi nemű futásteljesítményt is. Másfél hónap alatt a 13 autóra összességében tudunk 45 000 kilométert mondani, 45 000 kilométert használták már a gépkocsi vezetők. Itt igazából maga a folyamat az, ami nagyon fontos, hogyha mindenki azt el tudja fogadni és követni tudja. Ugye most már a T-Driver eszközön kialakult ez a fajta üzenetküldési lehetőség, amiben a gépkocsi vezető tud igényelni carsharing autót. Ezt sokan már induláskor megteszik, amikor már van egy tervezett hazaérkezése, hogy 2-3 hét múlva nagyjából milyen időintervallumos pihenőre jön haza. Ekkor ugye formaüzenetet előveszi, beírja, hogy szedán vagy kombi jellegű gépkocsira van szüksége, milyen időintervallumra, és ahogy az üzenetküldés gombra rákattint, azonnal nekünk e-mail formájában az összes érintett kollégánál megjelenik, amit mi jelenleg egy naptár formátumban rögzítünk, ahol megpróbáljuk azért, hogy az autókat is kellőképpen forgatni, hogy ne az legyen, hogy valamelyik autó csak le van támasztva, nem fut, a másik meg egyik kézből a másik kézbe vándorol. Hogy vált be, vagy mennyire tetszett a kabát történet, meg az egyenruha, akinek volt már ilyen megrendelése? Milyen visszajelzéseket észleltél? Hát gépkocsi vezetőktől is pozitív visszajelzést, a saját részlegemen belül is. Pozitív, nálunk is már mindenki nagyon várta, hogy legyen egyrészt egy egységesség sem árt ugye a csapat életébe, meg azért, hogyha valahova ki kell menni, akár repülőtérre egyebek, akkor azért tudják, hogy kik vagyunk. Úgyhogy én jónak értékelem, tetszenek is a kabátok, nekem is személy szerint tetszik, ami nekünk van. Az, hogy a cégtől elmennek, és az, hogy a céghez jönnek, ez egy természetes folyamat. A kérdés az, hogy kik mennek el, és kik jönnek. Hogyha a cégtől azok az emberek mennek el, akik jól teljesítenek, és helyette olyanok jönnek, akik szarul teljesítenek, azt nem tudjuk megengedni magunknak. Hát ez nem jó. Ha olyanok mennek el a cégtől, akik az Istennek se tudják megoldani azt, hogy a nulláról, a 29 000-ről, vagy ami most várhatóan 2022-ben lesz a 100 euróról elrugaszkodjanak, az nincsen semmi baj. Nincsen semmi baj. Reméljük,
Jönnek helyettük olyanok, akik el tudnak rugaszkodni, mert jól tudnak dolgozni, el is tudják adni magukat, be is tudnak illeszkedni, és elégedettek. És akkor mi is elégedettek leszünk. De én nem tudom, tehát nincs az a cégvezető, tulajdonos, aki el tudja érni azt, hogy azon a széles spektrumon, amin az alkalmazottak dolgoznak, vagy léteznek, a legmunkakerülőbbtől a legszorgalmasabbig mindenkinek ideális megoldást kínálja. Nem létezik. Azt kell eldöntenie, hogy ő mire megy rá. Hogy a lehető legkevesebbet adja a lehető legközépszerűbb, leggyengébb szolgáltatásért, és akkor belemegy egy napi díjas történetbe, és azt mondja, keveset adok, de azt mindenki garantáltan megkapja, és azért a lehető legkevesebbet fogja adni. Vagy azt mondja, hogy elvárom a maximális teljesítményt, és azért a legtöbbet adom, ami adható. Vagy a kettő között valami kompromisszumot keres. De mind a két végletet nem lehet kiszolgálni. Nyilván nem lehet, meg nagyon nehéz, főleg nektek, ugye, mert itt ezt objektíven ítélni még nehezebb ezekben a dolgokban, meg mindent átlátni, de nem tudom, én azért mondom, lehet, én is magam ellen beszélek, amikor azt mondom, hogy egységes fizetés kellene, meg alap, és arra valami bónuszrendszert kidolgozni. Most már egyre több cég, úgy látom, akik hirdetnek, és ezt próbálják, meg ez felé mennek, hogy most... Melyik cégek? Én nem ismerek olyan céget, amelyik erre rámenne és ebből megélne. Nem erre megy rá, hanem az, hogy valahogy egységesíteni kell a béreket. Vagy... De sehol nem ezt csinálják. Tehát én azért alaposan követem, nap mint nap nézem a hirdetéseket, nap mint nap egyeztetek Barna Zsolttól, Zöldító Attiláig, kis, közép és nagy cégeknek a vezetőivel, hogy ki hogy fogalmazza meg, de senki nem tudja megengedni magának azt, hogy azt mondja, hogy itt van a napi 30 000, és ezért semmit nem várok el. De nem, én nem azt mondom, hogy nem vár el, nem, dolgozzál. De hát, nem várja el, hogyha nincs megfogalmazva az elvárás, akkor nem tud számon kérni sem. Hát el van, mert sok cég úgy... Van ilyen megközelítés, amit néha egyesek szoktak hangoztatni, hogy hát ha nem hozza azt, amit én elvárok, akkor kirúgom. De nincs, ez így nem működik. Nem, ez elvárásnak, konkrétnak, közérthetőnek, megfogalmazottnak kell lenni. Nálunk ez elég világosan érthető, nagyon sokan világosan értik, te is biztosan világosan érted, csak nem akarod magadban megfogalmazni, hogy mi az elvárás. Hogy dolgozzál, milyen feltételekkel, mit csináljál. Ha ezeknek megfelelsz, szerintem kurva jó körülmények között tudsz dolgozni, nem rossz feltételek között. De az, hogy ez ne legyen megfogalmazva, és én akkor eldöntsem utólag, hogy úgy érzem, hogy ezért megkaptam-e azt, amit elvárok, vagy nem, és ha nem, akkor meg kirúglak, ez így nem működik. Na, hát én is ezt meg tudom magamban, megfogalmazom, mert én azért mondom, hogy én tudom, hogy miért dolgozok itt. Tudom, hogy mit szeretnék. Meg vagyok elégedve, vagy nem vagyok megelégedve. Tudom, hogy mikor kell kinyitni a szám, vagy mikor mondom azt, hogy na, most már egyeztetni kéne, hogy ez így nem jó, vagy kevés, vagy mi nem jó. Ja, most azért vagyunk itt. Most beszéljük. Tényleg ezeket nagyon, az ilyen visszajelzéseket tartom nagyon fontosnak, és ha nem is értek egyet azzal, amit mondasz, fontosnak tartom, hogy meghallgassanak, és le fogom vonni belőle a következtetéseket, és hát ha teszem azt az értékes embereknek a nagyobbik része ezzel a megközelítéssel, vagy ezzel az igénnyel fordulna hozzám, akkor bizony ezt alaposan végig kellene gondolnom, és téged az értékes emberek közé sorollak a cégnél. Köszönöm. De tisztában kell legyünk azzal, hogy abból még soha senki nem élt meg, hogy ne legyenek elvárások, és az elvárások hiánya mellett, vagy elvárások nélkül legyen egy prémium kategóriás bér. Te betervezted a fizetésemelést már 2019-ben, mondtad, hogy lesz. Közben nem tudtuk, hogy bejön a pandémia, mert te már akkor bejelentetted a fizetésemelést, mikor még pandémiáról nem volt szó. És ugye bejött a pandémia, de te ragaszkodtál, hogy megtartjuk. Én meg emlékszem, hogy beszélgettünk is egyszer így 4 szem közt, és hogy mi lesz, hogyha vissza kell venni a fizetésből, és mondtad, hogy nem. Amit te egyszer megadtál, akár mi lesz, ez megmarad. Ez, hogyha neked a saját zsebedből kell kifizetni, szó szerint így mondtad, a saját zsebedből kell kifizetni a sofőr, akkor is ki fogod fizetni ezt a pénzt. És ugye akkor olyan helyzetben volt a Prévo, hogy elkezdték, ugye itt az alvállalkozók is csökkentettek 2000 forintot, azt hiszem napi díjat,
Volt olyan alvállalkozó, amikor termelték 2000 forintot. És nyilván, hogy előnybe kerültünk, és amikor én is mondtam az ország, vagy így kollégáknak is, hogy a Prévónál 29, hát 25-öt kapunk meg. És akkor nagyon jó helyzetbe kerültünk szerintem fizetésileg. És tényleg jó is volt az az időszak, mert akkor szerintem az országban nem tudtunk sok olyan céget, aki 29 000-et kapott. Mint mindig most is megpróbálom a maximumot adni, és a lehető legtöbbet elvárni az emberektől, mert ez húzza őket felfele, és hát ehhez keresek partnereket. Van, akinek ez nem jó, nem felel meg, hát persze, megértem, semmi gond. Jó, hát olyan úgyse lesz, hogy mindenkinek jó legyen. Főleg már ennyi embernél, ugye, meg minél nagyobb a cég, annál nagyobb lesz a feszültség, meg a... Nem lesz. Tehát szerintem most nem nagyobb a feszültség, mint volt pár évvel ezelőtt. Ellenkezőleg én azt gondolom, hogy összességében a piachoz mérve egy nagyon stabil állományunk van. Ugyanannyi emberünk van most, mint volt egy évvel ezelőtt. Az emberek döntő többsége megmaradt, tehát a régi emberek megmaradtak. Persze van, aki panaszkodik, meg időnként gondolkozik azon, hogy lépni kéne, de aztán meggondolja. Ha mégis elmegy, vagy mit tudom én, befejezi a tevékenységet, azt is teljes mértékben megértem. Sőt, soha adott esetben én támogatnám azt, hogy senki ne ragadjon és savanyodjon bele ebbe a munkába, hanem jöjjön el az a pillanat, amikor már meg tudja engedni magának azt, hogy ne kelljen ezt csinálnia, és ebben bárkit szívesen támogatok. Nagyon gyakran fogalmazódik meg az a kritika a modulokkal kapcsolatban, hogy az tényleg túlságosan nagy teljesítményt kíván, és nincsenek olyan lightosabb modulok, ami szintén megoldja azt, hogy kiszámítható legyen, előrelátható legyen, pihenőkkel lehessen jól gazdálkodni, meg stabil legyen az a munkavégzés, és ugyanakkor ne ez a 700 pluszos, hanem tudom én, 500 pluszos. Ilyenek vannak a rendszerben, vagy ezeket akkor már nem éri megcsinálni, ezt inkább hagyni kell a szabadon beosztható, non-modulos világba? Nem. Körülbelül 2 éve kezdtük el a moduloknak a sávos elosztását. 3 sáv létezik. Az első sávból, hogy én szoktam fogalmazni, ez egy A pluszos, mint egy energiahatékony és gazdaságos modul. Az A pluszosban vannak a Bécs, Grác és Ljubljana körök. Itt muszáj vagyunk egy minősítettebb szolgáltatást kérni a sofőröktől, nyilván itt van egy kis válogatás is ebben a rendszerben, mert hogy muszáj nekünk is a KPI-t ugye kiszolgáljuk. Viszont az A plusz alatti modulok, ez a 3 sáv, ez gyönyörűen rajzolható bármilyen szinten, és mondjuk itt a szintet nem azt értem, hogy valaki nem tud jól vezetni, csak van, akit mondjuk frusztrál, hogyha tényleg percre pontosan kell érkezni. Ezt mi már nagyon jól tudjuk, és nagyon jól ismerjük a sofőr kollégákat, hogy ki miben érzi jobban magát, ezért ezekben a modulokban is tudnak működni. Most per pillanat 25-26 olyan modulunk van egy héten, ami ugye a 3 hét ciklus, illetve a 2 hetes ciklus átforgatva durván 65 kocsit fordít el, és ehhez képest mondjuk egy Ljubljana 3-szor van egy héten. Tehát nagyon szépen kirajzoljuk a többi modult is. Kilométerben ezek is azt kell mondjam, egy 25-30%-kal tudnak kevesebbet, mint az A pluszos, de még a ad hoc rendszer által összekeveredett és tényleg a megbízók által szétrángatott ad hoc rendszerhez is egy 10-15%-kal fölötte van. És ez egy ilyen kellemes, hasznos vegyítés, ahol talán még a 10-es vezetés is megmarad, a 2 heti 90 biztosan. Hát így keverjük a lapokat, és próbálunk ugye mindenkit beforgatni. Jelen pillanatban is van már egy prémium az előrakásra, meg a lerakásra. Tehát, hogy az a 4-kézes például, aki nem megy elég kilométert, mert olyan modulba, vagy olyan fuvarba kerül, viszont van még néhány órája, és akkor arra használjuk, hogy előrakjon, vagy lerakjon, hát ott akkor az egy eddig eléggé halvány prémium volt.
ezt most a végleges számot még nem akarom kimondani, de egy nagyságrendel nagyobb lesz, több mint a duplája lesz annak, ami eddig volt. És akkor az új kategória az meg az átakasztási díj lesz. Ez a klasszikus átakasztás, ha jól értem. Tehát... Most az átakasztásnál viszont az átakasztás díjánál viszont beleteszünk egy csavart. Tudniillik, a T-portban már eddig is megvolt az a lehetőség, hogy a fuvarszervező vagy a diszpécser egy adott fuvarnál kommentet hozzáfűzzön. És megjegyezze, hogy ez nem jött össze, mert a sofőr nem tudott haladni, kivett pihenőt, vagy fáradt volt, vagy defekt volt, vagy baleset volt, vagy akármi volt, amiből aztán automatikusan tudtuk ide vagy abba a kategóriába helyezni azt a teljesítést. Na most ezt a komment lehetőséget megnyitjuk a gépjárművezető számára is. És ilyenkor lesz meg az a lehetősége, hogy jelezze azt, hogy ezt nem lehetett végigvinni valamilyen oknál fogva. A lényeg az, hogy a T-port egyik leglényegesebb fejlesztése az lesz, hogy pár hónapon belül kvázi automatizálja azt, hogy a felelőssége egy nem tervezett átakasztásnak, illetve egy előrakásnak vagy lerakásnak, az kit terhel. Ez több kategória. Nyilván van, amikor a általános kapacitás hiány miatt, hát ez a cégnek a sara. Bocs, ezt muszáj bevállalni. Műszaki probléma, ami nem köthető magához a gépjárművezetőhöz, abban a fuvarban, hát akkor az megint csak egy cég probléma. De ha például a fuvarszervező tervezett meg olyasmit, amit nem lehet kivitelezni, hát akkor az ő. Nyilván igen. Mert ha már problémákról beszélünk, lesz. Így van. Viszont, ami ennél sokkal izgalmasabb az, amikor megvalósul egy előrakás, ami valaki segít valakit, akkor az, aki segít valakit, hogy a másiknak például a modul összejöhessen, akkor ott ő egy magasabb prémiumot kap azért az előrakásért, lerakásért, vagy adott esetben az átakasztásért. Tehát itt ezeket a prémiumokat akarjuk egyrészt egy nagyságrenddel magasabb szintre hozni, másrészt az összegeket is azt szerint változtatni, hogy ki segített kinek, vagy ki rontott el valamit, amiért hát akkor neki illik tartani majd a hátát. Nyilván, hogy ez el fog tartani egy kis ideig, amíg ez a rendszerbe helyreáll, és az is el fog tartani ideig, amíg a kollégák belátják, hogy itt bizony részükről fontos és kötelező lesz egy input, jelezni, hogy mi történt. Szerintem jó kérdés. Szerintem részben érdekes, ha valaki látja, mondjuk én most magamról beszélek, hogy az nem teljesíthető valami oknál fogva, az úgy is jelzi, vagy a diszpécsernek, vagy az adott fuvarszervezőnek, vagy a Tibinek, hogy most ez valami miatt nem kivetelezhető, mert pont most nincs már mondjuk 15 órás műszakja, vagy már nincs 9-es pihenője, csak 11-es, és nem tud bejelentkezni időbe, szóval szerintem ennek lehet, hogy egy része már működik most is. Igen, csak az a baj, hogy amikor ez nem nyilvánosan történik, akkor lehet a dolognak egy olyan szája íze, hogy én akkor ezt veled elsikálom, veled megbeszélem, de a rendszer ettől nem tanul. Ja. Ebből nem fog kijönni nekünk egy 2-3 hónap után egy olyan statisztika, hogy az meg ezeket a fuvarokat mindig rosszul osztják be, nem lehet megcsinálni. Vagy hogy ezzel a félpóttal mindig valami gond van, ami miatt át kell akasztani, ami miatt, vagy ez az ember valahogy mindig kéri, hogy neki rakjanak le, vagy valahogy úgy alakul, hogy neki mindig segíteni kell. Illetve ez a másik ember, ez valahogy mindig ő az, aki segít. És ő az, aki tehát akkor ezekből tud tanulni a mesterséges intelligencia. Illetve hát ezekből teljesen automatikusan és szubjektivitást kizáró módon lehet a bért úgy fejleszteni, hogy itt akkor ne az legyen, hogy hát ő megy mind a messzes, ő neki ott van a kilométer dögivel, és akkor keresi a rengeteg pénzt, én meg mindig a rossz oldalán állok annak a bizonyos nemi szervnek, én vagyok az, aki neki lerak, előrak, átakaszt, ide megy, fuski, öblicski, és abból nekem semmi előnyöm nem származik. Itt gyakorlatilag nyilván a közös teherviselést remizáljuk úgy, hogy aki ebben részt vesz akármilyen szinten, és mondjuk ő menti meg, akkor nyilván neki ebből előnye, nem kis előnye származik így, hogyha
Ebből, ha jól hallom, erre szerintem a sofőrök nyilván fognak reagálni, és meg is fogják ezt véleményezni, hiszen érdekük, hogy ezt a problémát feltárják. Az egy más kérdés, hogy majd utána a kiértékelés során most nyilván ezt ki kell vesézni, hogy akkor a történetből amúgy mi az, ami, és kiderül a végén, hogy igenis ez a sofőr, ez igen oda tette magát, holott azokban az időkben meg nem is látszik, hogy igen, csak itt tényleg ez a legfontosabb mozzanat, és ebbe szeretném, hogyha te is, Sanyi, meg mindenki, aki ezt a dolgot úgy gondolja, hogy érdemes fejleszteni, érdemes ezzel foglalkozni, adjon hangot a véleményének. Fejezze ki azt, amit gondol, és nyilvánosan vállalja azt, hogy igen, ez jó, ebbe az irányba menjünk, ez nem jó, ebbe az irányba menjünk. Mert hogy én garantálom, hogy abból senkinek semmiféle baja, kára nem származik, hogyha nyíltan és vállalt módon, javító szándékkal, segítő szándékkal hozzátesz valamit, kritikának abszolút helye van, nem vagyunk tökéletesek, ezt senki nem állítja, viszont azt nem tudom elfogadni, hogy azon vagyunk, hogy mindent megjavítsunk, amit lehet, a létező legtöbbet adjuk, ami adható, és mégis legyenek olyanok, akik elégedetlenkednek. Tehát a héten volt itt 2 kollega is, akikkel megbeszéltük, hogy el kell döntenie, hogy elégedett azzal, ami működik a cégnél, és akkor marad, de akkor viszont nem lázít. És TOR 25-ben nem osztja az észt, és nem panaszkodik, hogy neki egyre szarabb a pénze, és egyre szarabbul jön ki, és egyre többet kell dolgozni, egyre kevesebb pénzért, holott meg, amikor a számait mutatom, akkor ja tényleg, hát a 32 az több, mint a 31, meg több, mint a 29, tehát ha jól van, ja és a futás teljesítmény sem nagyobb, tehát akkor valójában ez nem igaz, amit mondtam, de mégis ezt mondtam. Hát ez mindig nehéz ilyenkor ebből kijönni jól, hogyha... Tehát igen, a számok azok nagyon makacs dolgok, a tényeket el kell fogadni, de a hangulatkelt nem tudjuk elfogadni. És sajnos továbbra is vannak ilyen emberek közöttünk, és én azt szeretném, hogy azt a szokást, azt felejtsük el, hogy lázítgatunk, hangulatot keltünk, szart kavarunk, de amikor oda kéne állni és megmondani, hogy csináljuk, és úgy csinálni, akkor meg sehol senki. Akkor nem vagyunk itt. Abban nem vagyunk partnerek. Hát, igen, nem mindig lehet mindent jól megoldani, de hát ha arra törekedünk. Tehát én megérteném, hogyha ennél a cégnél az volna a szándék, hogy akit lehet jól átbasszunk. Van ilyen cég, tényleg számtalan ilyen céget ismerünk. Nekem ez egy személyes kérdés, hogy ne ilyen legyünk. Én arra vagyok büszke, hogy mi nem ilyenek vagyunk. Még a kedvenc része a munkának? Mit szeretsz a legjobban csinálni? Fuvarszerzésben? Hát ez ilyen flottú menő fuvarokat lemenedzselni például, illetve elég nagy dopaminadagot tud adni mondjuk egy pénteki nap, amikor tudom azt, hogy a szombati szabadkapacitásban volt már olyan, hogy 30 autó volt szabadba, és ezeket sikerült célirányosan jó helyre elküldeni, jó díjon. Ugye kérdezted, hogy kik a fő ügyfelek, akikkel én szoktam együtt dolgozni. Hát a legnagyobb, akikkel vagy én sikerült összefogjuk, ez a sokan mondják, hogy nem jók a munkák, sokat kell várni a lefelrakókra. Én azt tapasztalom, hogy ha a Benelux térségből vállalunk egy munkát tőlük, akkor azzal tényleg lehet gond. Nem tudom miért. Viszont az utóbbi időben a Párizsból induló munkák kifele, azok általában jól szoktak érkezni. Tehát korábban is meg tudunk érkezni, mint az adott idő, le is szednek minket, általában 1-1,5 óra szokott lenni a lerakás, így ahogy nézem. Nyilván becsúszhatnak olyan lerakók, ahol éppen kapacitás hiány van, vagy bármi oknál fogva elcsúszik ez az egész, és mondjuk ki is fut a sofőr az idejéből, de maga az, hogy van egy nagyon jó kommunikáció a két cég között, ez sokat lendít a megoldáson. Én ezt személyesen is tapasztaltam, hogy ilyen cégeknél, mint ott, ha jó a kapcsolatod egy fuvarszervezővel, vagy egy részleggel, akkor egyrészt jó munkákat adnak, nem a legszarabb, legkivitelezhetetlenebb, már eleve úgy. Tehát ez ugyanúgy, mint a gépjárművezető kollégáknál,
ha olyan van közöttük, aki mindig balhézik, nem tud jól szót érteni, akkor ráfog. Valahogy mindig rá fog ragadni a legszarabb, legkivitelezhetetlenebb munka. Igen. És az, aki meg jó fej, meg hozzáteszi magát, meg szimpatikus, meg minden, hát valahogy őt fogja megtalálni a legjobb, a legelőnyösebb munka. Igen. Tehát ha te jóba vagy ezekkel a csávókkal, akkor nem véletlenül nem a szarmunkákat fogják neked adni, hanem azt mondjuk olyannak fogják adni, amelyik jól be is szopik vele. Igen. És ez így működik. Ez mióta a világ ez így működött. Tényleg emlékszem, voltak olyan idők, amikor 5 lerakós frankfurti, 3 napon keresztül mentünk, de amikor te veszel egy munkát tőlük, akkor arról sose lehet semmit hallani. Az előbb is pont volt egy összeszólalkozásom egy kollégával, hogy bazd meg, hát vannak szaros megbízók, akikkel nem érdemes dolgozni, mert valahogy úgy adta ki, hogy vagy nem tudom, úgy látják, hogy ez balek, ennek oda kell adni a legkivitelezhetetlenebb. Vagy egyszerűen ez is egy emberi dolog, hogy egy-két apró részletet még ki kellene dolgozni. Mint például egy vámeljárás, vagy angol fuvar esetében. De ha olyan a partner, hogy leszarjuk, akkor hagyjuk, hogy menjen be a sűrűjébe, jól égesse meg magát vele, ott szopjon, mint a torkos borz. Igen. Meg lehet ezt is csinálni, csak kijön ki jól belőle. Se a sofőr nem jár jól, semmi nem járunk jól, senki nem jár jól. És ezek az emberi dolgok, ezek azok az apró részletek, amikben az ördög elbújik, és ezeket egy kis szimpátiával, egy kis mosollyal, egy kis smiley-jellel, valamivel az ember helyére tud tenni, akkor minden flottabbul működik. Attól, hogy én egy emberrel beszélek telefonon, akit úgy nevezünk, hogy sofőr, és tőlünk akár 1000-2000 kilométerre van, vegyem azt figyelembe, hogy lehet, hogy fáradt. Ember. Neki is lehet egy rossz napja. Attól már, hogy én ráköszönök jókedven, és mondjuk egy kicsit morgósabban köszönöm vissza, azt vegyem be annak, hogy lehet még nem itta meg a kávéját. De lehet, hogy 10 perccel később viszont kenyérre lehet kenni. És az eset a 90%-ában tényleg ez van. Tehát meg kell azt tanulni, szerintem minden fuvarszervező és diszpécser, hogy emberekkel dolgozunk. Attól, hogy ő több ezer kilométerre van, ugyanúgy kell vele kommunikáljunk, mint hogyha ott ülne mellettünk. És attól, hogy én látok egy pöttyöt, ami megy a térképen, ez nem azt jelenti, hogy neki nincs lelki világa, neki nem lehetnek otthoni problémái, amit esetleg az útra magával kell, hogy vigyen, nem mindig tudja kizárni. A filmipar is eléggé jól rámozdult már jóval korábban erre az apokaliptikus világra. Nyilván nem ez volt a fő hajtóerő, hogy egy háború kirobban, hanem hogy csak simán tönkretesszük a Földet. Na most ehhez képest ez a háború, én úgy érzem, hogy ez egy katalizátora ennek az egésznek. És nyilván, hogy mindenki tudja, hogy minden háborúnak vannak írott szabályai. Bizonyos dolgokat nem teszünk meg, nem kínozzuk a foglyokat, nem lőjük őket le, hanem elzárjuk őket, és majd, ha mindenek vége, vissza például. Ilyen-olyan fegyvereket nem használunk. De mi van akkor, hogyha akármelyik fél úgy gondolja, hogy ennek gyorsan véget akar vetni, és olyan eszközhöz nyúl, amihez nem lenne szabad? Nyilván akkor ennek lesz egy válaszlépése, és ez mint egy láncreakció. Így van, mint egy láncreakció, akkor egyik a másikat dönti le, mint a dominóban. És igen, ki fogja megszívni? A hétköznapi, végülis mindenki, de ugye elsősorban a hétköznapi ember. Tehát akkor ugye ez a bizonytalanság az ott van az emberben, hogy mikor lesz ennek vége? Mi lesz ennek a vége egyáltalán? Hát ez egy nagy kérdés, nem tudjuk, de azt tudjuk, hogy megpróbálunk ebben a dologban is tájékozódni és támaszt adni, és hát a mi kis közösségünket megfelelő módon támogatni abban, hogy hát egyrészt átlássa azt, amit át lehet, meg amit át szabad, alkalmazkodni tudjon hozzá, mert az egy nagyon fontos dolog, hogy a reakciónk, a viselkedésünk, a hozzáállásunk ezekhez a kérdésekhez a lehető legbiztonságosabb és a lehető leghatékonyabb legyen. Ez sok esetben azt jelenti, hogy a véleményünket jobb, hogyha megtartjuk magunknak egy csomó kérdésről. De meg vannak győződve róla, hogy ők látják jól, és ezzel nyilván nem szabad szembe menni. De ez csak az egyik dolog, főleg az a lényeg, hogy ameddig lehet és ahogy lehet, addig a legjobbat kihozni ebből a helyzetből. Anyagi jólét, vagy anyagi biztonság szempontjából most már inkább nevezzük így, minél tovább fenntartani azt a fajta életformát, amit megszoktunk, és ami mégiscsak azért egy standard számunkra, és hát megvédeni a közösségünket. Mert főleg ebben a helyzetben én azt gondolom, hogy
Különösen akkor, hogyha a kollégák kint vannak valahol szanaszét Európában, akkor azért nagyon fontos nekik tudni azt, hogy valahova tartoznak, valaki gondol rájuk, valaki gondjukat viseli. És szomorú, de tényleg azzal foglalkozunk mostanában már, hogy kidolgozzuk annak a protokollját, hogy mi történik akkor, hogyha nem fognak működni már a telefonok. Nem lesz internet. Hát akkor, hogy hozzuk őket haza, vagy hogy fognak fuvarfeladatot kapni. Hát igen. És erre nem könnyű megoldást találni, mert annyira megszoktuk azt, hogy ott van a T-driver, és megjelenik rajta a munka. De mi lesz akkor, hogyha majd a postagalambot várják a kollégák, hogy jön egy postagalamb, és akkor hozza nekem a feladatot is. Hát igen. Ha leraktam, akkor küldök egy levelet, vagy egy üvegbe az üzenetet beledugom egy üvegbe, és bedobom a rajnába, és akkor az majd valaki kifogja, akkor megvesz. Tehát ezek mókás dolgok, de azért nem őszinte mosolyunk, amikor ezekről beszélünk. Hát igen. Tehát nyilván nem tudjuk a helyzetet megoldani, de nagyon sok múlik azon, hogy ilyen helyzetben ki a szervezettebb, ki hatékonyabb, ki tud többet mutatni. Békés, nyugodalmas helyzetekben, mondjuk úgy békeidőben nem sok minden választja el. Van úgy, hogy fuvarfeladatok megszerzésénél csak a pici minőségbeli különbség, vagy az ár. És a legtöbb esetben az ár dönti el. Igen. Na de ilyen extrém helyzetekben már nem az ár lesz, hanem az, hogy ki az, aki képes rá, ki az, aki alkalmas rá, ki az, aki megoldást talál rá. Igen. És ilyenkor válik el igazából az ocsú a búzától, hogy nem mondjuk azt, hogy a szaramájtól. Az első kérdés ugye az, hogy mennyibe fáj ez nekünk. Tavalyhoz képest mennyivel több ez ami most így kiugrik hirtelen a cég zsebéből? Tavalyhoz képest a bruttó összehasonlítás 20%-os növekedés jelent. Nettóba ez 15-öt. Nettóba a gépjárművezetők zsebébe 15. Ugye itt az arány nem olyan rossz, mint az úttársnál, mert ugye itt ennek egy része azért napi díj, meg üzemanyag megtakarítás, és így ezért kevésbé rossz az arány, mint az úttársnál, ahol a fele gyakorlatilag elment járulékokba. Itt igen, itt mondhatni 80-85%-a azért ez nettót jelent. De most akkor kezdjük azzal, hogy végigfutunk ezen a táblázaton, megnézzük, hogy mi az, ami így publikus. Hát az első oszlop, az rögtön látható, hogy ott a gépjárművezető neveket, azokat sem neutralizáltuk, hogy ne legyen senkinek ebből bántódása, vagy esetleg a személyiségi jogait, vagy a GDPR szabályokat figyelmen kívül hagyjuk. Tehát itt azt látjuk, hogy de inkább mesél te, mert te jobban el tudod mesélni, hogy mi látható ebben a táblázatban. Szóval az első oszlopon túl, amit kifejtettél nyilván, a második oszlopban láthatjuk a jelenlegi új kalkuláció szerint számolt béreket. Tehát ez az a nettó bér, amit a gépjárművezető megkap utaláskor, vagy ez a referencia, amiből esetleg még lejön károkozás, igen, vagy kölcsön, vagy letiltás, vagy egyebek. Igen, ez úgy kell érteni, hogy az a bér, hogyha nem kell levonni semmit a gépjárművezetőtől, akkor ennyi megy utalással. A harmadik oszlopban azt látjuk, hogy ha a bért ezt viszonyítjuk a munkaidőhöz, akkor napra hogy néz ki. Tehát akkor ez az, hogy effektíve valaki egy napra mennyit keresett. Igen. És akkor itt mondtuk azt, hogy itt minimum a 90 eurónak meg kell lenni, ami hát most árfolyam alapján az nagyjából a 32 000. Nem, ennek az átlaga 35.483, ez 99 eurót jelent. Értem, de itt mondtunk egy minimumot, hogy a minimum, a garantálunk az a 32 000. Az 32 000-nek megfelelő, de itt azt látjuk, hogy akkor ezeknek a számoknak az átlaga, az akkor az Excel is kimutatja, az itt mennyi? 35.483, ami 99 eurót jelent. Uh-huh.
Itt egy dologról még nem beszéltünk, mert hogy az még nem került be jelen pillanatban sem a képletünkbe, mert még fejlesztés alatt áll, és ez, amit már korábban említettünk, ez a fuvaroknak a kommentelési premizálása, vagy a fuvarok kommentelésének a premizálása. Erre sem véglegesek még a számok, de az az elképzelésünk, hogy aki csak egy minimális üzenetet küld a fuvar kivitelezhetőségével, vagy kivitelezhetetlenségével kapcsolatban, és a típus szövegekből valamelyikre ráklikkel, akkor az kap egy minimális, mondjuk 2000 forintos nettó prémiumot. Aki viszont megjegyzést fűz hozzá, vagy megoldási javaslatot is kínál, na ott akár a 10 000 forintig felmennénk, és ilyen lépcsőzetesen. Mert hogy az érdekel minket, hogy kapjunk visszajelzést, hogy megfelelő módon tudjuk a fuvarokat alakítani, a beosztásokat optimalizálni, a hibákat kiszűrni, a műszaki, meg egyéb ilyen-olyan problémákat kizárni a rendszerből. És nekem az az elképzelésem, hogy ezzel a módszerrel még legalább egy 10%-ot rá fogunk tudni dobni erre a jelenleg is imponáló bérszerkezetre, mert ez az, ami megtérül. Ez így van. Van az, hogy kapunk valamit, és hogyha kapunk valamit, akkor azért szívesen adunk, és örömmel adunk, mert az nekünk minden pénzt megér. Ugye, tudjuk azt, hogy a 21. századnak a kőolaja az adat, nekünk az adatra van szükségünk, mégpedig megbízható, konstruktív és értékes adatra.